Sziasztok! Csikós Zsolt vagyok, mellettem pedig Hamza Csaba, a CVH-nak a tulajdonosa, ügyvezető igazgatója. Tulajdonos. Mindene. Ő az Atya Úristen egy jól ismert karosszéria műhelyben, ahol az én Alfa Romeóm, sőt Alfa Romeóim készültek, hiszen te már három Alfámon dolgoztál, mert dolgoztál a 33-asomon még nagyon régen Solymáron, még az olcsó korszakban. Dolgoztál a Teavajon, mert azt ti üregvédtétek, ami azóta is újszerű. Így van, Kőbányán. És hát itt készült el a Nózi, a piros Alfámnak a lakatolása abszolút megelégedéssel, és hát ugye ez a műsor most arról fog szólni, hogy sok támadást kapok, hogy miért ilyen drága. Csikós, te hülye vagy, miért kellett ennyi pénzért lakatolni, miért kellett ennyi pénzért fényezni, bár nem mondtam árakat, de azért mindenki sejti, hogy itt súlyos pénzek repkedtek. És tudod, meg szoktam kapni így privátban, hogy figyelj, mi 2 millióért, 3-ért megcsináltuk a nagyapa ladáját, nézd meg, az is olyan szép, mint a szaros Alfád, stb. Stb. És én mindig próbálom menteni a mundér becsületét, vagy védeni a mundér becsületét. Nem azért, mert a Csabához bármilyen ilyen érzelmi szálak kötnek, hanem azért, mert basszus, nem lehet olcsóbban kihozni, legalábbis akkor nem, hogyha te egy budapesti ember vagy, és nem akarsz 2 hetente 200 kilométereket autózni, ellenőrizgetni az autódat, esetleg végignézni, ahogy másfél évre ki van téve a kertbe, ott porlad szét, nem tudsz ráhatni az illetőre. Csabához behozod, elvállalja, ekkor el fog készülni, akkora elkészül, ennyibe fog kerülni, mint egy gyár. Ugye, ti úgy működtök, mint egy gyár. Nagyjából, igen. Ilyen fényezőt is szeretek, mert a fényező is egy olyan dolog, hogy ott is el tud rohadni a már kilakatolódott autó, ott is tönkre tud menni, ott is el tud hanyagolódni 2 évre kinn az ugarban. Nem akarod végignézni, ahogy a borzasztó sok pénzért kilakatolt kasznid a füvön végzi, és újra lehet lakatolni az egészet, és beszélni fogunk egy kicsit a végén még a motorgenerálról is, egyszerűen azért, mert úgy érzem, hogy ebben az autó szeretett témakörben, és direkt nem veteránautót mondok, mert mostában a youngtimer autók is egyrészt már rohadnak, már felújításra szorulnak, másrészt mert az autózás, mint hobbi, az most már egy körbe került, tehát most már a 10 éves autók is néha nagyon komoly szervizre szorulnak, és ennek a szervizelésnek a nagy blokkja az mindig a karosszéria lakatolás, aztán a fényezés, aztán a végén egy jó kiadós motorgenerál, vagy legalábbis valamiféle motorfelújítás. Többi dolog is nagyon drága tud lenni, de ez a 3 nagy blokk, amiről elég jól lehet beszélgetni. És szinte mindig előjön. És szinte mindig előjön, szinte mindegyik autónál. Szóval Csaba, drága Csabám, mesélj nekem, hogy egyáltalán ugye tudjuk, hogy veszik az emberek ezeket a hobbi autókat. Jaj, mentsük meg! És akkor ilyen értéktelen dolgokat nézegetnek, mint a Skoda 100-asok, ami a végén ér 1,5 millió forintot. Most 1,5 millió forint az hány órányi lakatolást jelent egy műhelyben? Hát 50 nagyjából. Tehát mondhatnánk, hogy egy kicsit több, mint egy heti lakatos munka, de valójában, hogy ez alatt mennyi mindent lehet megcsinálni, azért ez egy komplett karosszériát nézve, egy komplett autót nézve nem túl sok. Talán az egyik oldala el tud készülni, de a tapasztalatok azt mutatják, ajtóalja, csipa, vagy csak küszöb? Nem, inkább ezt mondom, padló, küszöb, tehát a váz fontosabb részei, doblemez, emelési pontok, merevítők, ilyesmi, de hát ez a teljes karosszériának mondjuk egy negyede talán, szóval nagyon messze van a teljes. És akkor mennyiség. Nincs nagyon szétrohadva, hiszen emlékszünk az én Alfámra, aminél azért alapvetően ott volt padló, doblemezek nagy rész megmaradtak, Megvolt, így van. ugye? Tartó szerkezetben voltak rohadások, küszöbök, ajtók. De nem múlt el teljesen, tehát az sem a nulláról kellett. Igen, és ott 440 óra ment bele, úgyhogy a Balázs akkor már nagyon gyorsan dolgozott. Ez nagyon súlyos, 1,5 millió forintos autót azért nem érdemes venni, mert olyan aránytalanul többbe kerül csak a karosszéria munka, és akkor jön majd, még megyünk fényezőkhöz is, meg motorgenerálósokhoz is, meglátjátok, hogy egyszerűen irreális egy ilyen autót rendbe tenni, nem te magad csinálod. Ha te magad csinálod, hobbi, te döntesz a szabadidődről, az más. Igen. Teljesen más költségvonzata van. Ott
Sok esetben sokan egyébként csak a felhasznált anyagot számolják, hiszen jaj, magamnak csinálom, azt nem is veszi figyelem, hogy egyébként az idő alatt ő pénzt is kereshetne. Igen. De ez kicsit Jó, más de téma, ez hogyha- ilyen üzletiesebb. Ha ez ahelyett van, hogy a kocsmában menni és ott költenél Akkor a pénzt persze, a akkor sokkal PR-ra, jobb dolog. ha menekül a házsártos felesége elől, stb., Igen. akkor tök rendben van. De hogyha valami értékestől veszed el az időt, meggondolom. Akkor már nem biztos, így van. Ugye az autó, amit kiszemel az ember. Én régen azt mondtam mindenkinek, hogy hát, hogyha a végeredmény nincs 10 millió forint, akkor bele se kezdjen, mert nem éri meg a megcsinálandó autó. Ha egy szépet találsz 10 millió alatt, persze végigmész rajta festékvastagságmérővel, megméreted az emisszióját, meg tudod valahogy nézni, hogy mennyit fogyaszt, stb. Tehát, hogyha minden úgy nagyjából rendben van rajta, persze megéri. De hogyha egy csinálnivaló autót akarsz, én azt mondtam régen, hogy érjen legalább 10 milliót, mert különben nem éri meg belefogni egy nagy lakatolásba, vagy mínuszban jössz ki a végén. Mert Lehet azt is, ezt legtöbb lehet esetben szeretettel. sajnos. De most már ez szerintem inkább 20 millió körül van ez a határ, mert úgy ugrik bele 10 pár millió forint, lakatolás Fényezés. 5-6 millió lazán, fényezés 2-3 millió lazán, motorgenerál 2 millió lazán, És a és akkor még rengeteg egy egyszerű. alkatrészköltség minden És minden, ami egyébben. közben. Igen. Milyen autót vegyél? Tehát ugye lehet a fényes szépet megvenni, lehet a garázsban porladó, kicsit lukasat. Igen, az a baj, hogy hazánkban sokan elhiszik a mesét a hirdetett autóknál, hogy ugye frissen alvázvédőzve, frissen fényezve, és akkor gyakorlatilag megpróbálnak egy olyan autót venni, ami már fel van újítva, akkor az biztos jobb lesz, de sajnos itt az átvizsgálás és a javítási tapasztalatunk azt mutatja, hogy ez az esetek legkisebb százalékában van így, és a legtöbb esetben egyébként sokkal jobban megérné egy kicsit elsőre csúnyábban kinéző, a pajtában pihenő, mondjuk 10-20 éve lerakott autót megvenni, amihez még nem nyúlt hozzá lakatos, vagy nagyon régen, és az látszik, hogy még törekedtek a gyáriasságra, de ezek a frissen úgymond felújított autók általában csapdát rejtenek, hiszen az ember, amikor belekezd és rájön, hogy ez mekkora munka, akkor nagyon sokan így feladják, összecsapják az autót, jó vastagon felvisznek mindenféle réteget, és mehet a következő áldozatnak, vevőnek, aki pedig mondjuk a gyerekkori vágyát szeretné megvenni. Úgyhogy mindenképp átvizsgálás, de azt szoktuk javasolni, hogy egy őszintébb, kicsit leharcoltabb példány lehet, hogy jobb felújítási alap. Amikor behoznak egy autót és elkezditek fölmérni, akkor hogy tudtok árajánlatot adni rá? Ugye bontás nélkül nagyon nehéz látni, mi van az autóban belül, meg ismernetek kéne a típust is, hogy van-e hozzá jó utángyártott alkatrész, mert ugye nagyon sok nagyon okádék Nincs, alkatrészt meg nem árulnak, használható, amit igen. így emlékszem az Alfámhoz is így jöttek a vasok, és így dobáltuk ki a szemétbe, mert mindent újra kellett gyártani. Hogy mertek árajánlatot adni? Igazából nyilván egy elsődleges közeli átnézéssel abszolút becslés, illetve a korábbi javítási tapasztalatok alapján mi azért ugye vezetjük a elvégzett munkaórákat autótípusonként, munkafeladatonként, és ebből gyakorlatilag folyamatosan tanulunk, hogy mire mennyi idő szükséges. Lehetséges ugye az üregeket mikrokamerával átvizsgálni, ez is egy jó támpontot ad, hogy számítsunk ott valami javítandóra vagy ne, de valójában ez is még csak abszolút becslés, mert az igazságot azt fogja megmutatni, hogyha a karosszéria csupasz, és ezt nem arra értem, hogy ki vannak szerelve a futóművek, hajtáslánc, ilyesmi, hanem ha fém tisztán teljesen csupasz, egy szemcseszórás után az lesz az igazság, viszont nyilván egy beérkező autóval ezt nem tehetjük Nincs meg. röntgenszemetek. Néha sajnos ebből van probléma, hogy megpróbálunk egy jó becslést adni, hozzáteszünk még plusz órát, hogy biztosan elő fog jönni még probléma a tapasztalatok alapján. Ugye ilyenkor az ügyfél azt mondja, hogy jó, hát másik lakatos nem ennyit mondott. Igen, mert ő nem számít még ezt rá. az állapotot nem látta. Igen. A másik pedig, hogy amikor beérkezik az autó és ténylegesen megbontjuk, akkor sajnos még erre a becslésre is simán rájöhet plusz szükséges munka,
viszont ott már meg van bontva az autó, tehát nehéz. Igen, ott nehéz visszacsinálni. Nehéz visszacsinálni, igen. Én tökre emlékszem, amikor a pontonon végre szét lett szedve, volt egy ponton Merci, mindegy borzalmas állapotban, de egész jónak nézett ki úgy kívülről, és amikor először szét lett szedve, és ki volt bányászva a futómű, meg minden, meg levéve a sárvédő, meg nem tudom, és akkor látszott, hogy ilyen öklömnyi lukak vannak rajta. És Stumm Bandi kollégám mondta akkor, hogy Csík, most összepakolod, és eladod így. Sokkal jobban jársz. Nem. Majd én csak megcsinálom. azért is, igen. És utána jött 8 év szopás, de tényleg a kohóban. Tehát borzalmas volt az igen. egész, iszonyatosan igaza volt a Bandinak, csak az ember nem rakja össze azt, amit már egyszer szét. Hát nem rakod úgy. Igen. Ugye? Sajnos nem lehet. Meg hát nyilván ezek most, ha egy összerohadt átlapolásnál megbontja az ember, azt utána nem tudjuk visszahajtani, hogy mintha semmi Igen. nem történt volna. Így Tehát sincs. sajnos annak látszata Igen. marad, és aki ilyenkor azt mondja, hogy nem tudja folytatni, mert annyival magasabb lesz a végösszeg, hogy ezt már inkább nem kockáztatja meg, annak sajnos így marad az autója, vagy azt a pici részt vissza kell javítani valamennyire. Ez egy nehéz döntés a tulajdonos részéről, meg a mi részünkről is. Hát itt nálad történnek azért drámák, mert múltkor volt itt egy Lexus IS 200, vagy IS 300, nem is 200, tudom. igen. 200, ugyanaz az autó. Ugye ezek azok a hátsó kerekes, nagyon jól kinéző Lexusok, amikkel még kicsit driftelni is lehet, meg ezek ügyes autók, nagyon szép sorhatos motor, jópofa műszerfal, stb. És hát azért ezek nem nagyon értékesek, tehát pont a Frankivel, aki elméletileg ezt veszi nekünk, csak most nincs itt, hogy beszéljen velünk, Franki mondta, hogy ezeknek az autóknak most ment le az ára, ilyen 1 millió 8, 2 millióról 1 millió 2, 1,5 millióra, mert elkezdtek rohadni. Ugyanis ezek már rohadnak, ezek az autók. Nem is kicsit. És akkor itt volt nálad ez az autó, amiért talán akkor 1,5 millió forintot. Körülbelül, de maximum 2. Szélvédő keret, vagy mi a fené? Ó, hát az még hagyján, de igazából amikor elkezdtük javítani, akkor sorra derült ki, hogy a küszöb hátsó része volt az alapprobléma, onnantól belső merevítő, akkor már egy kis padló, egy kis doblemez, egy kis hív, és volt felületi rozsda az alján. Hát az elején kevésbé volt még eleinte probléma, viszont az alján alapvetően volt felületi rozsda, és azt ugye nálunk szemcseszórással távolítjuk el, és hát a szemcseszórás az sajnos a gyári gumis bevonat, ugye a német autóknál is tipikus gumis bevonat van ezen is, csak kicsit vékonyabb, nagyon szépen fedte a karosszériai hibákat, és például a hátsó futóműnek mondjuk azt hátsó hídja, hátsó kereszttartója, 3 réteg lemez összepont hegesztve, az alatt gyönyörűen szétrohadt az egész, és szét kellett választani a 3 réteg lemezt, újjáépíteni a futóműbekötési pontokat, és ez egészen addig nem látszódik, amíg a szemcseszórás meg nem történik. Ez olyan, mint a Mazda MX-5-nél, amikor az NB-t megcsinálták, és a hossztartóra rátettek Több kívülről réteg még lemez, így egyet. van. Mert tudom, hogy ti arra voltatok büszkék még 5 évvel ezelőtt, hogy nálatok van javító elemehez, mert Így ti van. meg tudjátok csinálni az NB-ket. És a teljes méretű dupla lemez, igen. Ez katasztrófa. Igen, mert ugye ti ezt nem tudjátok, de a Csabi először ilyen német autóknak, ilyen youngtimereknek a lakatolásával kezdett autószerelő volt, de mindig rábízták a karosszériázós munkákat, és amikor kiváltak, azt mondta, hogy jó, csinálok egy karosszéria műhelyt, ahol youngtimereket csinálnak, mert ezek annyira elhanyagoltak ezek az autók, senki nem vállalja őket, mert hogy majd én megpróbálom normálisan kihozni pénzből. És már akkor is nagyon nehezen ment, amikor sokkal alacsonyabbak voltak a rezsidíjak, meg egyebek. Ez közel lehetetlen, tehát egy youngtimer autót jelen pillanatban a jelenlegi árához hozzácsinálni. Nem lehet. Akkor miért éri meg? Hát nagyon sokan a kötődés, családi kötődés mondjuk egy első autó, vagy egy szülői első autó, indokok miatt mennek bele a felújításba, vagy pedig azért, mert a vágyott típust végre meg tudták venni, de nyilván nem abban az állapotban, ami az álom állapota, vagy azért, mert nem elérhető a típus már jó állapotban, vagy az anyagi keretek szűkössége, és akkor több év alatt szépen elkezdik a felújítást, hogy a végére az álomautó készen ott legyen. A lakatolásnak van egy ilyen, meg a felújításnak egy ilyen vonzata, hogy mindenki azt mondja, hogy vedd meg eleve a jót, de hát annyi pénzem nincs. Igen, viszont mert az ha megveszed kezdetben magas olcsón, összeg. akkor olyan, mintha egy törlesztőt fizetnél, és a végén... Igen. Igen, csak az a baj, hogy a lakatolás, ha nálunk történik, akkor
viszonylag gyors annyira, hogy sajnos ez a törlesztő részlethez képest azért mégiscsak hamar rámegy ez a nagyobb összeg. És utána nem tudod eltenni azt az autót, hogy majd lefényezem 5 évvel később? Nem javasoljuk. Az általában árt. Így, amikor itt vizsgáltok autókat, akkor így meg szoktátok kérdezni, hogy mi a célja az illetőnek az autóval? Abszolút. Leginkább elsőre azt, hogy milyen időtávon gondolkodik, mert hogyha csak 1-2 év, akkor nem biztos, hogy mi vagyunk a megfelelő, nyilván az ár színvonal miatt. Hogyha 5-10 év, vagy akár azt mondja, hogy örökre, akkor abszolút, mert nekünk a célunk az, hogy a lehető legtartósabb javítást csináljuk meg az autón, leggyáriasabb és legtartósabb Mennyire megoldást. tudtok jót garantálni? Tehát tudom, hogy ti nagyon komoly üregvédelmi technikákat használtok. Te állandóan ezeket olvasod, hogy mi hogy vizsgázik, stb. Szerinted ti mennyi időre tudtok megcsinálni karosszériát ilyen hobbi használatra? Az 5-10 év az szerintem teljesen elérhető. 10 évesen még jó lesz? Tehát Igen, akkor még igen, és igyekszem utána járni a lehető legújabb anyagoknak, amiket megfelelően teszteltek, hogy ez a 10 év ez még kitolható legyen. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy valaki most felújítatja az autót, és 10 évig rá sem néz. Tehát ez azért nem működik. Nálunk például a alvázvédelemi kezelésnek vagy a felújításnak a része, hogy évente lássuk az autót egy ilyen felülvizsgálaton, a elkészülés után a következő 2 éves vizsgálat az ingyenes, és akkor nyomon lehet követni, hogy azokon a részeken is, ahova nem nyúltunk, előjön-e bármi. Hiszen ilyen pici hibát sokkal könnyebb javítani, mint hogyha az egész autó elrohad. Lehet, hogy ami innen kimegy, az még tartósabb is lesz, miután megcsináljátok? Igyekszünk, ugye már a javítás során is a lemezek belső felét is kezeljük, ami bekerül, tehát nincs olyan, hogy fémtisztán rakunk össze valamit. Az összefekvő, összehegesztett felületek közé is kerül speciális alapozó, ami hegesztéskor nem leég, hanem beleég a varratba és megvédi. Tehát azért tényleg igyekszünk a lehető legtöbb dolgot megtenni, hogy tartós legyen a javítás. No igen, de ugye nálatok biztos, hogy előjön az, hogy kis csipa. Hogy néz ki egy ilyen tipikus dolog? Behoznak egy 124-es Mercit, bácsi bejön, ja, itt a hátsó sárvédőnél szóltak a vizsgán, még csak ki se vágták, hogy van egy körömnyi rozsdásodás. Hogy lesz ebből egy 6 millió forintnyi horror lakatolás? Hát általában úgy, hogy ez a körömnyi rozsdásodás az már egy korábbi javításnak az újra előkerülő hibája. Olyannal, hát tényleg a 10 év alatt egyszer-kétszer találkozhatunk, hogy tényleg egy ilyen kis körömnyi hiba, és amúgy az autó nagyon szép. Általában inkább az van, hogy már egyszer telibefényezték, vagy kétszer, és azok, amik akkor el lettek fedve hibák, nem kijavítva, csak elfedve, azok most kezdenek előjönni. És ugye amikor a kollega lecsiszolja, akkor kiderül, hogy ez a körömnyi az valójában egy ekkora teljes ívet takaró githalmaz volt, és alatta nincs lemez, csak git. És ezt a tulajdonos nem tudja, sőt lehet az is, hogy ő csináltatta meg, de akkoriban ugye se dokumentáció nem készült, se semmi, gyorsan legyen meg, olcsón, és általában ez az eredménye. Úgyhogy nagyon könnyen eltűnik mondjuk azt, hogy félautó, vagy a félelem egy ilyen lecsiszoláskor, megvizsgáláskor. Félelem az nem tűnik el, nem, az előjön, kapja a számát, az előjön, igen. De én azon gondolkozom, hogy most egészen újat mondtál. Azt mondod, hogy egy gyári fényezésű autó, tehát te nem láttál még olyan gyári fényezésű autót, amiről kiderültek horror hibák? Hát leginkább a gumis bevonat az alján, de amúgy, hogyha kívülről nem volt nagyon piszkálva, akkor azért az ritkább. Az ritkább. Vegyetek gyári fényezésű autót, menjetek mindenképpen rétegvastagságmérővel autót venni, ez különben nem egy rossz ötlet, de azért az üregekben akkor is már rohad az autó, tehát akármi is van, még lehet, hogy kívülről fényezést. Ugye? Igen. Hát ugye ott jön a esetleges kamerás vizsgálat, de azért az se fér be mindenhova, vagy például nincs furat elegendő, azért a 90-es években még kevés karosszéria elemen, vagy szerkezeti elemen volt olyan furat, hogy minden kamra átvizsgálható legyen mondjuk egy küszöbb szekcióban. Nem tudsz belemenni az endoszkóppal. Igen. Ugye üregvédelemnél is ugyanez van, hogy sajnos sokszor kényszerülünk rá, hogy furatokat készíteni. Nyilván megkérdezzük a tulajdonost, hogy engedi-e, mert különben a legbelső rétegig nem lehet eljutni, igen. Pedig lehet, hogy az lenne a legfontosabb. Ugye ezek a youngtimerek, ezek azok az autók,
amiknél már elfogytak a gyári alkatrészek, még nem állt rájuk esetleg annyira az utángyártóipar, mert még nincs olyan értékük, hogy elkezdjék őket felújítani, és nincs hozzájuk elem. Lehet, hogy sárvédőjavítót azt találsz, meg külső küszöböt találsz, meg sárvédőt, amit összetörnek találsz, de például egy belső küszöböt, egy karosszéria csomópontot, tehát az hogy csinálod meg? Az nincsen, ezek általában gyárilag is mondjuk az első 5 évben léteztek, és utána soha többet. Hát ez úgy, hogy a kollega rétegenként, ha még vannak rétegek, mintát szétfejti, mintát vesz róla, és egyesével elkészíti a lemezalkatrészeket, amit ugye vagy össze lehet rakni előre beépítés előtt, vagy ha olyan a karosszéria felépítése, akkor sajnos rétegenként kell visszahegeszteni. Szóval ez jelentősen munkaóra igényes feladat, mert sok 90-es évekbeli típusnak mondjuk 3 rétegből áll a küszöbe, majdnem 2 méter hosszúságban, különböző merevítő bordákkal, kialakításokkal, Szoborászat. plusz még az emelési pontok, szóval ezekbe majdnem korlátlan munkaórát be lehet rakni. Hogyha igazán jól meg akarod csinálni. Hát ha a gyáriasság, vagy még akár annál jobb is a cél, akkor igen. És tényleg így mondjuk behoznak egy autót, és mondjuk 2 küszöbcsere, meg nem tudom mit, tehát mondjuk egy ilyen alaposabb lakatolás kijön belőle, hogy úgy sajnos hozzá kell nyúlni doblemezekhez, ajtókalja rohad, az nagyon szép, mert ugye vissza van hajtva, stb. Nincs Szeretik hozzá a kollégák. minden alkatrész, stb. Hány óra megy bele még egy ilyen youngtimerbe is? Hát minden probléma nélkül 200 óra, az teljesen könnyen. És ilyen 20 000 forint körüli A körüli óradíjakkal. óradíjjal, igen. Tehát, hogy ez egy ilyen 4 milliós tétel simán lehet, és ugye csak a karosszériáról. És akkor van egy beszélünk, pőre karosszériád, és akkor még nincs semmi más. üregvédelem, nincs Igen. összerakva, Nincs még a lefényezve. futómű alkatrészeket nem cserélted, nincs lefényezve. Borzasztó. És ezek az autók tipikusan azok, amik 3 millió forintot szoktak érni. Igen. Borzasztó. És hogy van az, hogy miért írja nekem egy csomó ember azt mély hittel, hogy ide figyelj, Csikós, 2 millióért megvolt a fényezés, meg a lakatolás, és ugyanannyi mindent csináltunk, mint a te autódon. Hogy tudják megcsinálni, szerinted? Kétféleképpen. Vagy nem megy végig mégis minden hibán, hanem a jó része az csak elfedésre kerül, vagy észre sem veszi. Ez az általánosabb sajnos, ez sűrűbben fordul elő. Tehát nem néz oda? Hát ott gyakorlatilag igen, vagy nem akarja észrevenni, vagy ténylegesen nem Ú, veszi de észre. undorító, nem nyomjuk Az ott oda. már Igen, bonyolult, igen. oda inkább nem megyek bele, mert tudja a készítő, hogy az nagyon sok időt igényelne, és belefárad a javításába. Vagy a másik verzió, hogyha mégis becsülettel elkészül az autó, akkor nyilván sokkal kisebb költségvetésű helyen, tehát egy kis műhelyben vagy egy egyszemélyes garázsban egy lakatos szakember által, aki egymagába dolgozik, nincsen nagy költsége, ő nyilván sokkal olcsóbban tudja ezeket a dolgokat kivitelezni, viszont ő pár ilyen autóval, 1, 2, esetleg 3 ilyen autót bevállal, és tele van egy évre, tehát oda meg bejutni ugye várólista, Ja, tényleg. de nem is Ez pár mennyire hónapos volt? várólista, mint mondjuk nálunk, hogy fél év is lehet simán, hanem sokkal több, akár Több év, évek. Igen. Ráadásul sokkal lassabban dolgozik. Tehát ugye nálad valljuk be egy elég komplikált lakatolás, ez az Alfámról elég sok minden kiderült, Igen. és úgy, hogy közben költöztetek, 1 év alatt elkészült. Most egy ilyen kis műhelyben az autó egy fő, 2,5 évet molyolt Igen. volna rajta, meg elmegy a kedvük közben, tehát itt nagyon sokszor Túl van sokáig csinálja ugyanazt, és egyszerűen ebbe Ezt besokkal. te mondtad, hadd idézzelek, csak a Csabi nem akarja kimondani, hogy ezek az emberek azok, akik azt mondják, hogy jó, neked megcsináltam egyszer ezt, neked 2 millió volt, de soha többet nem És nem mondd el vállalok veterán senkinek. autót, és nem mondd el, hogy engem láttál vala az életben, és visszamegy Suzuki küszöböket hegeszteni. Ez egy tök gyakori dolog. Ez nekem olyan déjà vu volt, mikor mondtad, csak vártam, hogy te mondjad ki, mert olyan hitelesen hangzott volna te szádba, de tényleg annyi ilyen bevérzett orrú, jólelkű karosszériásral van tele a vidék, aki egyszer a haverjának megcsinált valamit, és nem akarja többet. Mert nem lehet, mert ahhoz Valahol ilyen körülmények érthető, igen, jobbak. mert egyszerűen belefárad. Igen. Igen. Ti hogy lakatoltok? Tehát, hogy tudom, hogy vannak olyanok, akik azt mondják, hogy Ozsi haverom, ő például lapra szerelt minden autót, és laponként fölépítette rétegenként az egészet, ahogy a gyárban, ponthegesztéssel.
Van, aki azt mondja, hogy a jó lemezhez nem nyúlunk hozzá, mert minél több eredeti lemez van, annál jobb, és csak ilyen foltokat heggeszt be. Ti hogy álltok ehhez hozzá? Vagy mivel hegesztetek egyáltalán? Csomóan mondják, hogy lánggal kell, mert azért igazából az volt jó, mások azt mondják, hogy csak ponthegesztés, mert akkor az úgy lesz gyári. A harmadik azt mondja, hogy vegyesen. Avi. Igen. Ez igazából ott kezdődik az egész, hogy mi a cél az autóval. Hogyha mondjuk egy Youngtimer bejön, azt nagyon kevés esetben szedjük lemezeire, sőt, szinte nem is volt még rá példa, hogy teljesen kicsontozzuk a karosszériát és lemezenként újjáépítsük. Ez már inkább a restaurálás kategória, ami mondjuk a veteránnál, főleg nagyértékű veteránnál szerintem így is kéne csinálni, hogy ott tényleg minden réteg újjáépüljön, minden réteg meg is kapja a belső védelmét is, és akkor szépen felépül a karosszéria. Nálunk általában azért ugye ehhez képest kisebb munkák vannak. Mi, legalábbis én azt vallom, hogy az eredetiből a lehető legtöbbet megtartjuk, ahogy mondtad, és foltozással javítjuk. Nyilván ez az elem méretéhez képest dől el, mert hogyha a felét javítani kell, akkor ott már egy elemcsere a célszerű, de mondjuk egy sárvédőívnél én azt vallom, hogy a lehető legkisebb mértékben cseréljük, a legtöbb rész maradjon eredeti, és nálunk például élben hegesztünk, tehát ami gyárilag egy sík lemezből készült, az nálunk is egy sík lemez legyen. Ez egyrészt a hegesztésnek a kezelhetősége, kívülbelül sokkal könnyebb lekezelni, nem tud a hegesztésbe a pára megjelenni és belülről elrohasztani. Igen, nálatok Balázs egészen csodálatos, sima egesztéseket csinál. Tudom, igen. hogy néztem az Alfámon, hogy mikor így összepöttyözi először, aztán összeköti, visszaköszörüli simára, és igen. Tényleg csak a színéből tudod megmondani, hogy valami ott történt egy vékony a lemezzel. Így el van színeződve, ahol olyan kékes, de mint egy véraláfutás annyinak tűnik, és különben tükörsima a felület. Igen. És ott akkor az nem is, az tényleg egy tömör hegesztés. Így van, hát ez a lényeg. Ez a lényeg. Illetve nyilván, hogyha átlapolt lenne, akkor oda vastagabb kitrétek kerül, vastagabb a fényezés, indokolatlanul, mert lehetne vékonyabb is. Szóval nálunk általában ez a megoldás, illetve nyilván, ahol gyárilag átlapolt, vagy gyárilag ponthegesztett kötések vannak, azt mi is próbáljuk ugyanígy megoldani. Nyilván a ponthegesztő nem mindenhova fér oda, pedig manapság már elég jó áron lehet akár kézi ponthegesztőt kapni, és akkor az olyan szép gyárias lesz. Viszont ahol ez nem megoldható, ott marad a jól bevált régi CO hegesztéses. Kifúrom, CO-val összehegeztem, de pontszerűen. Igen. És akkor ez a része is gyárias marad. Szóval igyekszünk a gyári struktúrát megtartani. Azt hiszem, ezzel meg is van az üzenetünk, legalábbis a lakatolási rész végére. Barátom, ne vegyél autót olyan céllal, hogyha pénzt akarsz kiszedni belőle rövid távon, és meg akarod csinálni, mert nem éri meg, nem fogja megérni sehogy, esetleg vidéken össze tudják tákolni neked, akkor meg lehet, hogy 3 év múlva visszahozzák, hogy na, ezt hogy csináltátok meg, följelentelek, stb. Ugye? Így van. Simán. Tehát vagy megcsinálod rendesen, szeretetből, és akkor lesz egy jó autód hosszú távra, és hogyha tényleg szereted azt az autót, akkor 10 év múlva is boldogan ülsz benne, mert hiszen megkapta az üregvédelmet, stb. Tudod, hogy nem rohadt szét, vagy ne kezdj bele. Ugye? Sajnos ez ilyen erős. Igen. A szeretet motivált hobbi. Ez az. Igen. Köszi szépen, Csabi. Én köszönöm. Menjünk tovább, szerintem akkor a fényezőkhöz. Következő fázisunk ugye a Nagy Szent 3-asból a lakatolás, fényezés, motorfelújításból a fényezés, és eljöttünk Ürömre a Bartalkár Kft-hez, és velem van Bartal Krisztián, hát te vagy ennek a cégnek a tulajdonosa, igaz? Így van. Igen. Én vagyok. Capo di tutti capi. Igen, és hát egy gyönyörű piros zasztava előtt ülünk, aminek a felmilyen nagyon rozsdás, remélem ezzel meg. Ez csak egy mankókerék Persze. szállításhoz. Nyilvánvalóan, de már nézegettük a fényezés, milyen szép. És hát igazából a CVH műhely, ugye Hamza Csabáék,
ide hordják az autóikat. Ott a háttérben van is egy G-osztály, aminek majd nagyon érdekes színkombinációja lesz a végén, és az is most készül, az így szemre már készen van, aztán gyakorlatilag így megtudtam, hogy még mindenféle trükkök lesznek rajta. Itt elég komplikált dolgok is történnek nálatok. De hozzátok tényleg hoznak ilyen komplett elejétől a végéig fényezéseket, igaz? Ilyen youngtimereket, oldtimereket. Így van. Nagyrészt ezekkel a nagy feladatokkal bíznak meg bennünket, illetve szoktam mondani a kollégáknak is, hogy mi mindent fényezünk. Volt már nálunk repülő, rakéta, hajó. Igazából azt várjuk, hogy a Dunát felvezessék ide, és akkor az úszályokat is tudjuk Kicsit fényezni. magasan vagytok. Nálunk, ami fényezhető, azt le is fényezzük. Mindent műanyag, de mi az, hogy rakéta? Bocsánat, hogy... Felkértek, nem tudom, lehet ezt sztorizni, felkértek minket Persze. a Műszaki Egyetem hallgatói, minden évben megrendezik a szuborbitális rakétaversenyüket. Ott el kell érni, ha jól tudom, 3000 méter magasságig fel kell juttatni a rakétájukat, folyékony hajtóművel, vagy szilárd, most nem tudom, hogy milyen előírás van, és minket kértek fel a tavalyi évi rakéta. Fényezett? Így van. Egyedi fényezéssel láttuk el, a verseny az Portugáliában volt, ott rendezték meg, és mi tudtuk kézegyünket rárakni erre a projektre. Na de térjünk vissza a mániánkra, ugye az autóra, mert szerintem azért főleg autókat fényeztek, még hogyha repülő is van. Ugye ennek az adásnak az a célja, és el fogom ismételni többször egymás után, hogy miért kerül annyiba, hol van az a rohadt sok munka, és miért mondja annyi ember azt nekem, üzenem mindenkinek, hogy túl drágán dolgoztatok. Miért van az, hogy egy fényezés, most ugye ez is Budapest környéke, mert őröm az effektíve Budapest, miért van az, hogy azt mondják egy jó fényezésre, hogy alsó hangon 2,5 millió forint, ugye nem lövök nagyon mellé, és hogy akár simán el lehet menni 7 millió forintig egy komolyabb Mika, nagyobb autón, egy Mika fényezéssel, az lazán megvan 5 millió, fölé mászik 5 milliónak is, hogy miért van ez, és miért mondják azt egy csomóan, hogy de hát 300 000 forintból el lehet locsolni, és gyönyörű lesz, csillogni fog, és ugyanolyan szép. A mondatodban megfogalmaztad a jó fényezés. Attól lesz jó a fényezés, hogyha megfelelő anyagokat, megfelelő száradási időkkel, kombinálva és megfelelő szakmai tudással készül el egy projekt. El lehet készíteni 300 000 forintból is egy autót, erre azt szoktuk mondani, hogy kapugaranciával dolgoznak azok, akik ezt megcsinálják. Szépen, jól, gyorsan nem lehet megcsinálni ennyiből. Ugye ott van az anyag, a munkadíj, a költségek, energia. Hőkamra nélkül nem is... Nem, igazából ezek főleg itt Budapesten magas költségekkel tudunk dolgozni, üzemelni. Ugye a villany, nálunk gázolajos fűtőrendszer van, és a munkabérek is ugye most már egyre magasabbak, főleg nálunk szakemberek dolgoznak, akik elég jól tudják a szakmai szintet hozni, magasabb bérekkel kell őket honorálni, hiszen a tudást meg kell fizetni. Igen, mert ugye erről beszéltünk így kamerán kívül már, meg a többiekkel is, hogy hát nézd meg a buszok hátulját, ki van írva 500 000 forint nettóért, fölvesznek, van egy B-s jogsit, kapsz egy átképzést, megvan mi kell a buszhoz, D-kategória, és mész ki a forgalomba, és rögtön jön az 5 kiló a zsebedbe, és ennél több is, mert ugye túlórákkal a buszvezetők, hát van egy-két ismerősöm, simán jóval többet keresnek. Neked legalább ezt a szintet kell teljesítened az alkalmazottaid felé valahol, mert ugye egy fényezés az nem olyan, hogy én most így megtanultam fényezni, és akkor festek, mert én magam 4 autót lefényeztem, mind randa lett. Tehát ezt nem lehet megtanulni, szem kell, tehetség kell, tudás kell, és amit mondtál, az volt a legérdekesebb, ez a begyakorlási idő. Szakmai tapasztalat. Ugye a legfontosabb érzék kell hozzá. Ez a szakma, mint más rokon szakma, lakatos, karosszilakatos, illetve autószerelő szakma, itt nem úgy van, hogy betanítok egy újonnan bejött kollégát, mert ez nem az, hogy becsomagolom, és ugyanazt csinálom a nap végéig. Itt különböző típusok, különböző formák, különböző problémákat kell megoldani. Itt ugye képbe kell lenni a szakemberünknek szakmailag,
ismerni kell ugye a kémiai dolgokat, hogy mit mivel tudja keverni, érzékének kell lenni a formák kialakításának, hogy egyenes legyen, aminek egyenesnek kell lenni, élt fel tudja rakni. Ezeket nagyon-nagyon hosszú távon lehet csak megtanulni. Szerinted mire eljut? Ezek szerint te nem tudsz az utcáról fölvenni egy zöldfülű fényezőt, mert hiszen akkor ő mit csinál? Maximum csiszolni tud, de még azt is lehet, hogy elrontja. Azt kinyeli le, azt a tanulási időt, amíg betanul egy ilyen szakmába valaki? Abban az esetben, hogyha van olyan újonc vagy érdeklődő, aki lehet látni, hogy szeretné, akarja, és hosszú távon ebben látja a jövőjét, akkor abban érdemes befektetni. Mert tudni kell, hogy a mi szakmánk egy idézetben kihaló félbe lévő szakma, nagyon nehéz jó szakembereket találni. A képzés magában az iskolákban már nem olyan szintű. Papírt kapnak, aztán... Így van, és utána annál nincs tapasztalat. Visszatérve a kérdésedre, akkor éri meg, hogyha lát benne az ember fantáziát, és ki tud nevelni egy olyan generációt, aki akár tovább is tudja vinni ezt a munkát. És ez mennyi idő szerinted? Vagy hány autó, vagy hány elem, vagy nem tudom, miben lehet Ez a készségtől és képességtől függ, hogy az alanynak milyen tudástára van, milyen kézügyessége. Hogyha szívja magába a tudást, és érzi, hogy mit miért csinál, az lehet, hogy 2 év alatt eljut olyan szintre, hogy egy projektet át tudok neki adni. Az azt jelenti, hogy két év alatt körülbelül 5 millió forintot bele kell fektetnünk, nem beszélve arról, hogy nagyon sokat el fog rontani, hogy azt újra csinálni, ez egy hosszú távú befektetés lesz. Ez egy agyrém, amit mondasz, Krisztián. Most, hogy értsed, hogy... Tényleg az, hogy egy tehetséges emberre mondod, hogy 2 év, hogy milyen költségvonzata van ennek, meg még az is, hogy másoknak is dolgoznia kell rajta. Ez csoda, hogy egyáltalán van fényező. Igen, hát a mai fiatalok ugye gépek előtt szeretnének ülni, gyorsan szeretnének pénzt keresni. Itt azért vannak olyan folyamatok, hogy le kell hajolni a küszöb, motortérbe befeküdni, csomagtérbe, ez már nem annyira tiszta munka. Ezt nem is tud automatizálni. Azon kívül van egy excentrikus, vagy hogy hívják, csiszológépet. Mit tudsz automatizálni? És még akkor is egy csomót kell kézzel dolgozni. Én azt gondolom, hogy még szerencsés helyzetben vagyunk, attól függetlenül kihalófélben vagyunk, hogy a robotizációval még ezeket a formákat nem tudják megoldani. Mert ahhoz külön program kell, és sorozatgyártásban működik. Ezeknél az egyedi szériáknál ezért nem fognak programot írni, hogy egy zasztavát valaki kigitteljen, lefényezzen. Egy ilyen imómosószerű dologba betolja, és akkor egyszer csak kijön lefestve. Lehet, hogy lesz ilyen. Én 2 dolgot szoktam mondani, vagy minket még betonok dologkocsival 70 évesen is fújunk, vagy minden autót elkezdenek fóliázni, mert az bárki otthon meg tudja csinálni. Nem látok más ilyen esélyt. Nálatok is ilyenek az órabérek, mint hát szóval úgy tudjuk, hogy mostan, hogy Budapest környékén motorszerelő, lakatos, stb. Villanyos órabér az ilyen 20 000 forint, meg még a fölött van. Kis műhelyekben, nem a szakszervizekről beszélek, hogy nálatok is ezen az áron mennek, gondolom, a dolgok. Igen, mivel szakemberekkel dolgozunk, mindenki tudja, hogy mennyit ér, és mindenkinek érdeke, hogy elégedett legyen. Én megfizetem a szakembereknek a bérét azért, hogy ő maradjon, és minőségi munkát adjon át részünkre. Ugye kölcsönös a szimpátia. Térjünk vissza a mánia. Így van. Sufnifényezés, 300 000 forint. Csillog, mint a kacsa segge. Igen. Mi lesz a baj azzal a fényezéssel? Minden. De mi? Szép. Nekem volt olyan 120-es Fiatom, 100 000 forintért lefényezte egy haverom a garázsába, pormentes, ki lett csiszolva belőle minden, gyönyörű volt, csodájára jártak. Nem mondom el, mi következett utána, mert én egy részét láttam ennek a dolognak. Mi tud történni? Oké. Körülbelül 2 hónap. Az első gőzborotvázásnál elkezdődnek a problémák, leválás, ugye leválik a friss fényezés a régi fényezésről. Előjönnek rozsdásodások, kifele nyomja majd a fényezést, megreped a gittelés, hogyha vastagon ki lett gittelve és nem lett kilakatolva, hogy ezen spórol az, aki szeretné olcsón megoldani. Még annó a Dacia és a Lada időszakban küszöbeket rongyal tömték ki, behúzták gittel és ment a piacra. Betonnal. Gipszel, betonnal, ami volt éppen a háztartásban, így meg lehet oldani 300 000 forintból. Egyébként nem. Ahhoz, hogy
hosszú távon idézőjelben 2-3 hónapot is szép maradjon, nem attuljon be, ne repedjen meg a bevonat, nem lehet. Olcsó húsnak híg a leve, szokták mondani. 2K lakkozás, epoxis alapozó, másfajta alapozó, miket használtok? Mi az, ami szerinted modern? A kérdésedre megint visszakanyarodva, attól drága egy fényezés, hogyha megfelelő anyagok sorrendjét felépítjük. A legjobb alap a K0-ás tisztaságú felület, az a fémtiszta, zsírmentes tisztaságú felület. Arra többféle megoldás van, a legjobb a KTL alapozás, az a Mártókádas kateforatikus Kecskemét környékén. Igen. Nálunk van egy projekt, ahol komplett autó meg lett mártva, homokszórás után, az a legjobb alap. De a G-osztály nem fér be, én úgy tudom, hogy ott méret, 4,5 méterig vagy egy ketrec szerkezetbe kell berakni a kasznit, és azt tudják megmártani. Amit gyakran használunk oldtimereknél, az epoxi bevonat. Arról azt kell tudni, hogy ha a felületet lekezeljük fémtiszta felületet epoxival, az 3-4 hónap, 5 hónapig is lehet tárolni, anélkül, hogy a nedvesség, a pára be tudjon jutni a fém szerkezetébe. Ez egy nagyon jó alap. Dolog. Igen, mert nagyon sokszor megáll, el szokott fogyni a pénz, logisztikailag nem úgy jön ki, hogy lehessen. Ez egy nagyon érdekes. És az előnye az epoxinak, hogy arra lehet kittelni, lehet fillerezni, bármit utána lehet építkezni. És az nem jön le utána? Nem. Az én úgy tudom, hogy ez nagyon jó vízzáró, egyetlen egy negatívuma van az epoxinak, hogy nem UV-stabil. Nem szabad kirakni. Tehát akkor napra nem szabad kitenni? Mert kifakul. Ugye, mint a régi ladáknál úgynevezett krétásodás alakul ki, és a színe és a felületi kialakítás ilyen porszerű lesz. Arra figyelni kell. Oké, epoxi, füller. Hogyan tovább? 2K? Mit csináltok? Vagy egy komponensű is jó lakkal? Vagy igény szerint? Külön kell választani. Van az akril bevonat, az minden esetben 2 komponensű akril. Poliuretán, lehet akril, többféle folyamata van. Van az 1K, amit 1K-nak hívtál, azt bázisnak hívjuk, igen. És arra kerül egy 2 rétegű, 2 komponensű lakréteg. Az oldtimereknél sokan ragaszkodnak ahhoz, hogy egy gyári felépítmény kerüljön az autókra, az 2 komponensű akril bevonattal kell reprodukálnunk, akkor lesz gyári hű. Akkor nem lesz porcelánautó, ugye? Van, aki szeretné, hogy porcelánautó legyen, akkor arra plusz lakréteget kér. Az azt jelenti, hogy a 2K akril bevonatot leszárítjuk, felcsiszoljuk, és utána kap 2 réteg lakkot, és azt megpolírozzuk. Hasonlít a zongora lakkozáshoz, ugye ott 7 réteget raknak egymásra, 7 lakréteget. Attól lesz egy mélysége. Fekete autóknál nagyon szép. 6-7 réteg, így van. Ezért hívják zongora lakkozásnak. Hát az autós szakmában a zongora lakkozás, a fekete fényes műanyag, ami gyűjti az új lenyomatot, de nagyon szép mélységet ad. Az embernek olyan húsos érzése van. De az ritka. És ti mit javasol? Tehát melyik a legtartósabb? Ez a sok lakréteges bázis, vagy a... Sokan tévhitben vannak. A mai, legalábbis amiket mi használunk, a PPG-nek, a Nexának az akril rendszerei, ezek UV adalékkal vannak ellátva. Ez az egyik olyan dolog, amire a sufnis nem biztos, hogy figyel. Megveszi az olcsóbb akrilfestéket, amiben nagyon kevés UV adalék van, és ezért fog kimattulni, lemattulni, lefakulni. Mi magas minőségű akril bevonatokat használunk, UV adalékokkal vannak ellátva, ezek 5-6-10-15 évig meg kell, hogy tartsák a fényüket. És hozzátok hogy jönnek az autók? Tehát megkapjátok a fémtiszta autót, és még nincs rajta üregvédelem, vagy már üregvédelemmel, vagy alapozása, vagy ezt nem tudom elképzelni, ezt a folyamatot, mert valamikor valamiknek bele kell kerülni egészen pontosan. Mi példaként, amit kapunk a Csabáiktól, a CVH-tól, ők úgy oldják meg, hogy ők üregvédve, szigetelve küldik el hozzánk. A mi folyamatunknál pedig levédjük az ő általuk elvégzett munkát, hogy ne kerüljön a festék rá az ő munkájukra. Ez attól függ, hogy honnét jön. Ha Lakatostól jön, például a Csabáiktól, akkor mi már üregvédve kapjuk meg. Vannak olyan szituációk, amikor homokszort és mártókádból jön, teljesen szűzen, nincs üregvédelem. Mi mindig szeretjük fényezés előtt megcsinálni az üregvédelmet, pont azért, mert egy friss fényezésnél elkezdünk üregvédelmet csinálni, valahol
kijön, kiverődik az üregvédő, azt letörölgetni, lemosni már nagyon nehéz, Aha. és nehogy bárhol fényveszteséget okozzon a tisztítószer. Viszont által a fordítva is felületen. láttam, hogy annak a G-osztálynak láttam, hogy már benne van az üregvédelem, ez a gondolom Mike Sanders, mert nagyon zsírszerű volt, Igen, amit igen. kifolytott rajta, és itt elég meleg van, hogy azt hogy fényezitek utána, amikor ott kijön a zsír, hiszen a zsírra nem tapad a festék, hogy az egészet átpucoljátok ott, ahol Természetesen fényezitek mindent? letöröljük, hát különben nem tudunk maszkolni. Vannak nehézségek persze ezzel. Megoldjuk. Meg lehet oldani. Persze, akarni kell és meg lehet oldani. Egy nagyon érdekes témát érintettél most, hogy én örökké azt láttam, hogy sok autót újítottam föl, hogy a fényező elkezd mutogatni a karosszériás a fényező azt mondja, hogy ez a karosszériás hülye, rosszul csinálta, túl sok gittet kell használnom, mert ezt így nem lehet. A karosszériás azt mondja, hogy 20 éve csinálom, és hidd el, hogy az összes fényezőm tudta ezt a trükköt, meg nem tudom mi, és ott áll a megrendelő a két szakember között, és neki kell moderálnia. Hogy ti ezt hogy oldjátok meg, hogy megy a mutogatás, és hogy ezt hogy lehet kivédeni jól? Ott, ahol ez jól működik, mint két cég között, Csabáéknál, CVA-nál ilyen problémák nincsenek. Valóban van ez a fényező lakatos közötti, nem mondom, hogy feszültség, hanem kinek a feladata ezt megcsinálni. Igen. Én azt gondolom, az a legtisztább, hogy mindenki a legjobb tudása szerint végezze el azt a munkát. Ha a felületet egyengetni kell, akkor az legyen olyan, amilyennek kell lenni, ne pedig a fényezők kopogtassák meg még ott húzogassák. Valóban ez egy kardinális kérdés. Nem tudok erre megoldást vagy választ adni. Jobb, hogyha egy rendszerbe betolja az ember az autót, ahol elkezdik a karosszériásnál, és ő beszél a fényezővel, ők egy cég vagy egy rendszerben működnek, és a végén a készfényezett kasztit kapja meg. Igen, az a legjobb, tényleg visszatérve, hogy mindenki a saját által elvégzett munkából kihozza a maximumot, akkor nincs ilyen probléma. Mennyi garanciát tudtok adni egy fényezésre? Tehát van egy ilyen autó, nem tudom, így ránézek, hát ez egy külső-belső fényezést kapott, ugye ez az Astava. Így van. Igen, ha jól látom, gondolom ez legalább egy ilyen 2 milliós művelet volt itt. Így van. Csoda, ha ér annyit. Itt a számok nem lehet kivetíteni úgy, mint a sima autóknál biztosító fele, hogy Eurotax alapján meg van adva egy költség. Itt mindig a belefektetett óra határozza meg. Ennél a járműnél kb. 120 órát fektettünk bele, és ennek a felszorzásából jön ki az ár. Plusz anyagköltség, plusz rezsiköltségek. Az elején kérdezted, hogy mitől drága? Ettől drága. Az, hogy dokumentáljuk, fotózzuk, mellékeljük a felhasznált minőséganyagokat, hiszen ha bármilyen garanciás problémánk van, akkor felcsapjuk a dokumentációt, és látjuk, hogy melyik cégnek az alapozóját használtuk, és meg tudjuk állapítani, hogy az alapozótól jön a probléma, akkor megreklamáljuk. Ha anyaghiba, akkor értelemszerűen a beszállító ezeket a költségeket jóvá írja. Nagyon-nagyon fontos dolgot érintettél, amit szerintem eddig még nem mondtunk ki, azt, hogy a dokumentáció. Mert hogy a Csabáéknál, amikor a karosszéria műhelyben jártunk, ott volt arról szó, hogy hogyan mérik föl az autókat, és ott volt az, hogy mit érdemes inkább megvenni egy frissen fényezett, frissen alvázvédett, nagyon szép autót, vagy esetleg egy 20 éve a garázsban porladó, itt-ott már kicsit csipás valamit. És ugye Csaba mondta, hogy szerinte az őszintébb autót jobban megvenni, mert ahhoz még nem nyúltak hozzá, frissen fényezethez és a frissen alvázvédett, az pláne eladás előtt biztos, hogy valaki hozzá piszkált, és nem tudni, hogy hogyan. Igen. És hogy sokkal jobb általában egy őszinte, lehetőleg eredeti fényezésű projekttel kezdeni.
És akkor kérdeztem, hogy vesz az ember jó autót. Mert hogy tegyük fel, hogy te nem akarsz belemenni ebbe a felújítás folyamatába, van egy 3 millió értékű autó, nem akarsz te a végén 12 millióért előállítani egy 3 millió forintos Zsigulit, mert egyszerűen nincs annyi pénzed, nem éri meg, ennyire nem vagy mániákus, szeretnél egy jót venni. Ott van az egyik fényes 3 milliós, ott a másik fényes 3 milliós, ott a harmadik, melyiket vegyed meg? Mindegyikhez menj oda rétegvastagságmérővel. Azért a sokadik fényezés az mindegyiken keveset fog mutatni, tehát vastag fényezés fog mutatni. Honnan tudod? És itt van a kutya elásva valószínűleg, hogyha kapsz fényképes dokumentációt, meg írásos dokumentációt arról, hogy milyen munka lett elvégezve, milyen anyagokkal, akkor sokkal inkább azt érdemes megvenni. Tehát legyen róla valami nyom. Nem tudom, hogy ezt lehet-e minden fázisban. Természetesen. Mi minden ilyen jellegű projektnél az ügyféllel lekommunikáljuk, az autó elejétől a végig dokumentálva lesz, fotókkal, minden fázis, a csiszolástól, a gittelésig, az alapozásig, a fújásig, mind fotóval alá van támasztva, és ő megkapja egy pendrive-on, illetve digitálisan átküldjük ezeket a doksikat, pont azért, hogy el akarja adni, akkor lássa az új vevő, hogy ez nem egy kilincstető, kilincses autó volt, ami 3 centis gitből van összerakva, hanem egy szakszerű technológiával elvégzett minőséganyagokkal összerakott autó. És bocsánat, még visszatérve, minden autónál az lehet, az utcáról behozott autónál dokumentáljuk, pont azért, hogy az ügyfél el akarja adni, hogy volt egy karcolás, az új vevő lát 30-40-50 mikron különbséget, nehogy azt gondolja, hogy egy totálkáros autó volt. Egyrészt nekünk dokumentációban a garancia miatt fontos, másrészt az ügyfélnek, ha el akarja adni, be tudja bizonyítani, hogy igen, ez itt készült, visszanézhető, és az autó nem totálkáros volt, hanem biciklivel meghúzták, vagy vársókocsival, és ahhoz, hogy esztétikailag szép legyen, kellett korrigálni szép esetleg. Mennyi garanciát vállaltok a végén, és mi a tippet, hogy meddig él egy ilyen festéketek, egy jól fényezett autónál, amit mondjuk évi 3-4 ezer kilométert mennek vele ilyen kedves youngtimeres használatban? Én azt gondolom, hogy mindig attól függ, hogy milyen alapra dolgozunk. Hogyha egy KTR alapozott felületre, egy fémtiszta felületen tudunk dolgozni, arra 5-10-15 évet is lehet adni. Ha már valaki után dolgoztunk, és nem kellett visszaszednünk fémig, mert jól van az úgy, csak az autó legyen szép állapotban, ott az előírt garanciát tudjuk vállalni 2-5 év. Az is szép különben. Az is nagyon tisztességes, hiszen tudjuk, hogy például a V210-es Mercék gyárilag már 3 évesen elkezdtek rohadni, amikor volt a biológiailag nem bomló alapozó. Mostani autókban nem fogunk látni 20 éves autókat. Rossz. A most kiadott autókban nem fogunk Rosszak. látni. Nagyon rosszak. Tényleg? Nagyon vékony. Hát azt képzeld el, hogy mostani autókat statikusan fújnak, elektrostatikusan. Igen. Ott elég csak csavargatni a feszültséget, az áramerősséget, hogy minél vékonyabb festékréteg legyen. Kiszámolod, hogy mondjuk egy szalagon napi szinten lejön 200 autó, és csak egy picit csavarnak rajta, és egy decit megspórolnak, ezt ki lehet számolni költségben, mennyit tud megspórolni az autógyár, nem beszélve a tömítésekről. Nagyon sok új autón látjuk, hogy már rozsdásodnak. Megcsiszoljuk az éleket, és kikopik. Nincs meg az a mikrovastagság. Fogyasztói társadalomra van most minden kalibrálva, tervezve. Ezek az autók még autók. Fém, vastagság megvan, festékréteg. Krisztián egy zasztavát tapogat, hogy mert öröm simogatni, mert ez még autó, hiába zasztava. Ő most elkészült, még egy 15 évet biztos, hogy burulni fog. És ez egy családi És egy gyerekje. zasztaváról beszélünk, gyerekek, ami nem volt egy ilyen rozsdamentes acélsvéd Volvo, hanem egy zasztava volt, amik elrohadtak a szemünk láttára, és ennek ellenére itt tartunk. Tényleg nagyon érdekes, amiket felvetettél. Egyrészt a cégek közötti együttműködéses dolog, ez borzasztó izgalmas, meg ez, hogy az új autókon ilyen rossz a fényezés, de van egy tanulságunk belőle. Vegyetek öreg autót, amit rendesen felújítottak, és van hozzá egy ilyen paks, amit a dokumentum, mert akkor valamitek lesz, ami használható lesz, és akkor 10-15 évig hátradőlhettek, van egy jó kis kocsitok, lehet élvezni, és kilógtok a forgalomból. Szerintem ennél klasszabbul nincs. Erre megéri kiadni a pénzt, nem? Vagy vegyetek új autókat, és 3 évente lesz munkánk, mert elrohadnak. Nagyon jó. Barokkos túlzás, nem rohadnak el,
de könnyebben előjönnek azok a hibák, Igen. amitől már elkezdődnek olyan folyamatok, ami később problémát okozhat. Hát köszönöm szépen. Én köszönöm. Tényleg köszönöm, Krisztián. Következő fázisunk pedig utánad a motor, mert a következő fázis az, amikor kicsit belemerülünk az olajba, mert ott is vannak problémák. Menjünk tovább a Car Classics hangjerébe. Most pedig átjöttünk a Car Classics garázsba, Bódi Zolihoz, akit szerintem nem kell bemutatnom, mert elég jól ismeritek, mint a rossz pénzt. Az a bajunk, hogy a Zoli mindenhez ért, és mindenhol ott van, kénytelenek vagyunk elővenni megint. Ugyanis eljutottunk oda, hogy a motorfelújításról beszéljünk. Ugye a veterán autó, meg egyáltalán youngtimer, szeretett autó, hát bármi, mert már 10 éves autók is nagyon könnyen tönkre mennek, ennek mindig az a legnagyobb problémája, hogy karosszéria, fényezés, motor. Ez a 3 nagy blokk. És hát a Zoli elég rendesen belelátta, ugye itt a megdöglött, füstölő és rossz motorokba. Ezt próbáljuk majd egy kicsit valahogy fölvázolni, hogy miért is kerül annyiba egy ilyen rohadt motor. Miért van az, hogy egy egyszerű 4 hengeres, semmi komplikáció OHC motor felújítása mennyi? 1,5 millió? Hát 1,5 millió szerintem. Aha. Mi kerül ezen annyiba, amikor kitúrod a netet, és 30 000-ért van hozzá dugattyú, meg ilyenek? Na, figyelj, bejön a kuncsaft ide hozzátok a Car Classics garázsba. Milyen problémákkal? Hogy veszi észre, hogy rossz a motorja? Hát most azért vegyük külön, ugye van, amiről te beszélsz, ezek a youngtimer meg a felújítások. Ott úgy ülünk itt, hogy már kaszni, fényezés, pipa. Na de ugye, amikor te ezt megveszed, akkor én mindig el szoktam mondani, hogy a legelső pillanatban döntsd el, hogy miért vetted ezt meg. Nagyapád moszkvicsa, Érzelmi tényező. érzelmi tényező, gyerekkorod álma, poszter volt, stb. Ez is érzelem valahol. Vagy nézed, hogy mondjuk, mit tudom, Argentát mondtál, most mondunk ilyen össze-vissza számokat, hogy a mobilén 6 millióért lehet venni, ez meg 200 000, amit te kinéztél. 1 millióból föláll, 2-ből, de legyen 3, és akkor még mindig Mennyiszer kassa. hallottuk. Most ezek azok a kis csapda mondatok, amikor beleszaladsz egy olyanba, hogy a tiéd is 6 vagy többe fog kerülni, és nem lesz rajta nyereség, meg semmi ilyesmi. Tehát ezt főleg a mai ilyen autós, hát ugye azért be kell vallani, azért picit lejtmenetben van ez a buli most. A veterános, youngtimeres rész is, inkább azon, hogy sok autót vettek, és most aki megteheti, az megjavítja. És akkor inkább azzal, hogy jön, megy, Igen, és használja ő rajta. Különben még a 2-eshez, mert ugye itt 3 Igen. dolgot vázoltál, hogy a gyerekkorod álma. Ezt a dolgot, ezt szerintem mindenkinek először ki kell próbálnia. Mert nagyon sokan járnak úgy, hogy jaj, de szerettem volna egy Zaporozsecet, vagy jaj, de szerettem volna egy Porsche 911-et akár. Nem mindenkinek jön És be minden. megcsinálja, beleborítja a sok évet, idegrendszert, mindent. Egyrészt nem tudja, hogy milyennek kéne lennie, tehát a végeredmény lehet, hogy nem is lesz olyan, mint az eredeti, tehát azért utálja meg, vagy mert rájön, hogy hát ő azért a légkondicionált Teslából kiszállva ezt a zajós, hátul nehéz, imbolygó kormányos, alsópedálos izét nem szereti. Ki kell A próbálni. poszteren a turbó van, de amit meg tudunk venni, az az alap. Aha. És itt is már van egy azért nagyon-nagyon sok, ezekben a 80-as évek után azért nagyon markánsan elkülönült, hogyha valami speckó, tehát tényleg egy komoly, ugyanaz az autó, csak a komolyabb verziója volt, meg mondjuk egy alap. Golf, GTI és a nem GTI. Itt 1.6D és GTI. Értem, hogy az 1.6D-vel is karistolunk, de a GTI azért az Ez az GTI. autó, igen. Ezek itt már van egy. A másik az, hogy amikor te ezt megvetted, te mit szeretnél? Fényezni nem tudsz, lakatolni nem tudsz, úgyhogy az általában szakember, de azért csavorozni mindenki tud. Aki szereti ezeket az autókat, az belenyúl. Na, és akkor bejön hozzád. Hát ha bejön hozzám, ugye mi adunk rá egy komplett árajánlatot, és akkor kiderül, hogy mi van. Na most általában a futómű, motor, váltó, ezek permutációja, mert futóműben a gumialkatrészek ebben az években már azért
Általában vannak velük bajok, bár nagyon meglepő, hogy a régen, amit guminak mondtunk, az gumi, amit most guminak mondunk, az műanyag. És ez nagyon fontos. Mi is bontottuk ki mindig a bontókban a régi gumi alkatrészeket az autókból, mert néha tovább tartottak. De basszus, ezt akartam mondani, és itt van az, amit te feszegetsz, ugye ez az anyag, hogy lesz olcsóbb, nem olcsóbb. Lehet, hogy ez a majdnem jó régi gyári gumicuc benne jobb, mint amit most holnap bele fogsz tenni újonnan, a most újonnan. És most jön az, hogy utángyártott és gyári. A mostani gyári sem az a gyári, mint ami belekerült. Az utángyártott meg nagyon utóbbi évben, és ez most mint autójavító, de autószerelők, szóljatok hozzá, basszus, drámaian fos lett a minőség. Nem tudom másképp mondani, elnézést, de örülök, ha néha azt kibírja, hogy kiveszed a csomagolásból. Ez nem borzasztó, amiket mondasz. Hát figyelj, ez. Na figyelj, de ugye az a fő témánk itt a motor. Most szorítkozunk a motorra, hanyagoljuk a futóművet, meg egyebet, mert annyira bele tudnánk ebben, hogy akkor jöhetne a kápítozás, elektronika, díszlécek, díszlécgyártás. Csak még egy szó, elektronika, kábelkötegek, az most Merci ország jön szembe, de azért vannak még más típusok is, de a nagymotoros Mercik, a 129-es, 126-os, 140-es, ugye a nagy V8, V12-eseknél a künti kábelköteg, a motor felső köteg, alsó köteg, az gajra megy. A lebomló műanyag már akkor, igen. Igen, és már ugye adás előtt elkezdtünk birkózni ezen, hogy az, hogy van olyan, aki 3-4 milliót mond egy kábelköteg felújításra Magyarországon, van, aki 300 000-et, van 300-200-300 ezerért Angliában is, Németországban is. Jelesül mondjuk van olyan verzió, ahonnan sajnos a kábelköteget 140-es V12-esből például egybe van az egész hátsó részig. Tehát all-in mindenki jön, ha kihúzod, és odaadod, hogy megcsinálják. Ez az a kategória, amikor a 4 milliót mondják rá. Van olyan, hogy miért 300 000, és akkor én 300 000-ért csináltattam meg, a Csík meg 4 millióért, akkor én lehülyézem, hogy te mekkora vagy. Ez szokott történni. Ez aktívan. Akkor történik. Van baj, amikor a 300 000-es felújítást 4 millióért veszi meg. Na, akkor igen. Jó, de nem erről beszélünk. Az, hogy a felújítás és felújítás között van olyan különbség, mint amit az előbb mondtam, hogy mindent kiszednek a kocsiból, a köteget is, fel a hülye táblára, a szögeken, újra húzod, új minden. És részvezetékből, mert ugye még azt is csinálják, az alumínium vezetékre ráhúzzák a rezet, és akkor törik meg. Vagy, mert van egy olyan verzió, amikor mellé húznak kábelt. Ott marad minden, ami benne van a kocsiban, csak mellé oda húzzák az újat. A kettő közt azért érezhető, akár ha te egy eredeti állapotot akarsz, egy OT-t, egy bármit. Vagy tartósat, az más. És ezeknél a kábelkötegeknél a legnagyobb rákfene a csatlakozó. Mert nagyon sok olyan csatlakozó van, ami nem kapható. Én ezen annyira megdöbbentem, mikor mondtad itt, mikor beszélgetünk, hogy nincs Merci csatlakozó. Hogy olyan nincs, mint ami oda van. Nem. Ez dráma. Oké, csak hogyha ebbe így belemegyünk, ugye akkor azért itt 10-szeres különbségről beszélünk, és hogy mit kapsz érte. Motor. Menjünk a motorra, azt szeretnéd. Motornál ugye motorgenerál. Ez egy szó. Igen, és ez mindent jelenthet, azt is, hogy meghónolják, gyűrűzik, kicsit szelepszárszímeringek, és akkor elmegy még 20 000, ugye? Hát jelenthet minden újat. Igen, ha a hengerfejhez hozzányúlsz, akkor általában az van, hogy ha már alatta ugye a gyűrűk nem 100%-osak, akkor az új hengerfejjel megnőhet az olajfogyasztás, mert akkor lentről fogja felszívni az olajat. Tehát ezeknél az autóknál, ami 40 éves, és ha már a kezedben van a motor, általában nem szoktunk részleges javítást végrehajtani, de van olyan, amikor az az állapotú alkatrész, ami benne van, olyan állapotban van, annak ellenére, hogy 40 éve forog, hogy nem nyúlunk hozzá, mert amit kapható, az rosszabb minőségű, illetőleg tavaly év végén azért volt egy-kettő ilyen elfekvő, ilyen több hónapos itt van az autó, és de miért? Audi 2 liter benzin, most nem tudok motorkódot mondani, nem is akarok, de az a lényeg, hogy ott például a hengerfejet nem lehet már. Tehát Csikós szoktátok csesztetni azzal, hogy ugye ő ilyen vészmadár, tyúkanyó, hogy nem lehet ezt már, ilyet már nem lehet venni, a földön se. A Pista szokott megrágni. Hát tisztázzuk egy vitánk erről, de nem baj, mert ő is képvisel egy álláspontot. Igen.
amikor azt mondod valamire, hogy nem lehet megvenni, akkor menjünk végig fokozatban. Mert most az egész javítás, amiről mi beszélünk, az az, hogy bejöttél hozzánk, garanciával, számlával megjavítjuk az autódat. Ez megint másik téma az, amikor otthon valaki magának megcsinál valamit. Kaptunk olyan arcbaverést, ugye vettünk több mint 600 000-ért egy 126-os Mercibe gyújtásmodul gyárit. Hogy de minek? Mert hogy az meg lehet csinálni ugye otthon. Jóska Pista forraszt ilyeneket nagy szériában, jókat. Igen, a másik modellé pont olyan jó bele. És akkor tudod, ez magadnak oké, de mondjuk elmondtam itt pont ezt a példát, hogy ez az autó, amit mi megjavítunk 60 000-ért, a 600 helyett, lemész vele Albániába, ott így csinál a gyújtás elektronika, Füstszagot érzek, mondja az ember, gyere igen. Zoli. Amikor itt 60 000-ért van megjavítva, és amikor onnan mondjuk 400-500-600 000, nem tudom mennyi most a tréler, de lehet, hogy 1 millió, tehát azt a milliót már nekem kéne kifizetni, hisz itt volt javítva az autó, akkor már ez a 540 000 forintnyi különbség, az már úgy elporlad az hát ügyfél fejében. Itt az a különbség, hogy rajtad spórolnak 540 000-et, mert jó lesz, hiszen olyan jó az a 60 000-es modul is, igen. Viszont utána azt a pénzt, ami a trélerezés, ezt meg már neked kell kifizetni, azért mert ő választotta az olcsóbbik opciót. Tehát te nyilván nem vagy hajlandó az olcsóbbik opciót választani, csak garancia nélkül. Hát, de olyan, akkor meg nem javítunk. Akkor meg nem javítasz. Mert akkor mire? Ez csak egy ilyen félre út volt, mert azt akartam mondani, hogy amikor azt mondjuk, hogy valami nincs, az úgy néz ki, hogy kell egy alkatrész, megnézzük a helyi alkatrészeseknél, Intercars, egyebek. Van, nincs, nincs. Megnézzük a magyarországi ilyen jófogás, racing bazár, az összes ilyen tökömön, nincs. eBay, nincs. eBay. Éjszakákon át, karikás szemmel, 2 hétig. Először Európában, meg először magyarországi gyűjtők, haverok, neki sok ilyen Audia van. Igen. Pont ez a kód nincs, de ha van, akkor nem adja oda, mert hogy az övének is kell, számtalan ilyenbe belefutunk, nincs. Akkor fogod azt, hogy Európa, aztán Európa és Anglia, plusz a skandináv rész, mert az már messze van, aztán az egész föld. És akkor itt jön az, hogy Új-Zélandról jön. hát igen, lehet, hogy van. Hát de basszus, ha annyiért jön ide, vagy egyáltalán. Tehát akkor ez úgy néz ki, hogy mondjuk általában ezek az alkatrészek már több 100 000 forint, biztos. Egy bontott hengerfej, nem tudom, 500 000. Elutalsz Timbuktu alsóba, random, majd jön a csomag. Általában megjön, na de ha nem. És ha megjön, és csak kicsit rossz mondjuk. Egy picit Hát pont többet olyan, mint szedtek a le a tiéd. hengerfejből, és akkor most ezzel mit csináljak? Föltegyem, ne tegyem? De hát olyan sokba került, nincs másik, fölteszem, rossz De mi lesz, van, nem mondtad. tudod föltenni. Igen. És akkor jön ugye ez, hogy ezt az egészet kockás pap, de itt így mennek a hetek, hónapok. Akkor fölírod, és akkor mész abba, hogy megjavítani, újra gyártatni. Van egy Quattroporte 4-esünk, egy Maserati. Az V8-as motor van benne, egy bontott motort vettünk, mert hengerfejes, de hát megfőtt neki a motorja, és meghúzta a hüvelyfalat. Milyen idős autóról van szó? 90-es évek. Aha, A tehát már 4-es 30-es. Quattroporte, Aha, nem a nagy harcsaszája, még az előző, a kis szögletes, igen, az igen, a igen. A detomászó korszakos. turbós, stb. Volt egy olyan korszak, hogy nem tudunk hozzá motorblokkot venni, és elindult egy olyan Ó, hüvely dugó garnitúra Magyarországon gyártva. Tehát itt jön az, hogy lehet ilyet csinálni. Igen. és milyennek ítélette ezt? Én azt látom, hogy itt szokott rajta teflon lenni, bár mivel ez egy 30 Hát, éves de nem biztos, igen. autóba való dugattyú, ezért Figyelj, lehet, minőségi munka egyébként, és tényleg, tehát tényleg precíz. De honnan tudod, erre szokták azt mondani, ja, kilincs alumínium, meg nem tudom, Nem. mi, majd így kilukad. Ott nézegetik egyébként az anyag összetételt is, tehát nem csak így öntünk a kilincsből, de persze... Tudnak garanciát adni rá? Valamit? Tehát hogy tudnak erre Hát garanciát most erre se, adni? hogy miért, mit csinálsz, kimész ide a parkolóba, és csá. Csak tudod, mi ennek az előzménye? Mert ugye ez a motor, ez hüvelyes. Tehát ezt te így meg tudod venni gyárba. Van?
Még akár az is, hogy van. Aha. Van ugye Eurospares, onnan szoktunk azért sok mindent vásárolni Angliában, és ők Maseratiznak. Van cikkszáma, van mindene. Apró probléma, hogy, és most figyeld, Maserati, már ha beszélgetünk, A és B hüvely. Soha sehol nincs leírva, hogy mitől A és B egy hüvely, nem tudod. A gyári leírás szerint attól A és B a hüvely, hogy milyen felszereltségű az autó. Hogy igen, milyen fabetét van benne, abból tudod megmondani, hogy speciál, tehát... És hogyha kicserélték a fabetétet, és erről te nem tudsz? Kapufa! Oké, Jézus. mondtuk azt, hogy hívtuk az olaszt, Maseratit. Ő se tud segíteni, de egyébként meg, tehát ez a hívjuk, nem vesz fel, e-mailre nem válaszol, tehát eltelt egy-két hónap. Nagyon nehezen, Az alatt itt áll az autó, tároljátok, nagyon nehezen kiderült, hogy nem tudnak segíteni. Ez beletelt szerintem Mennyi alhangból egy ilyen majdnem. hüvelydugó garnitúra így a Maseratitól? Tehát így... Hát miután nem 8. tudták megmondani, izét tudok mondani, 911-es Porsét, egy 930-as, ami van nálunk, annak így ez per darab az 500 000 forint. Egy ilyen szett. Hát ugye 8 henger. Most a Porsche-ba 60, mert boxer. Kevés hengeres autót vegyek. Ez utángyártva, Maruti 3. 100 000 forint körül van. Tehát, Ez az utángyártott, ez igen, mennyi? 100. Ez a szett? Ne, per darab. Hát 8 kiló. Az még egész jó. Térjünk vissza ahhoz a motorhoz, amit mondtam neked. Ugye arról beszélgettünk, hogy valami egyszerű példát vegyünk elő, ami mindenkinek emészthető. 123-as Merci, benzinesről beszéljünk, mert ez még olcsóbb. 230-as benzines, viszonylag elterjedt motor, 4 henger, nem komplikált. Mennyi egy ilyennek a gépmunkája? Tudod, fúrás, köszörülés, hengerfej. Hát igen, szerintem ez a hengerfeje mindennel, ez a 1 millió környéke. Az csak nettó, hogy a vasat szedik Szerintem le. le fognak oda csapódni, igen. Na jó, de... És akkor veszel dugógarnitúra. De ne, várjál. 6.9-es Mercedes, mert szereted, Merci motor, 6.9-es. Ott a csapágysor 1 millió forint. A csapágysor. Amerikából, mert onnan lehetett beszerezni. Most nem riogatni akarok senkit, tudom, hogy van Mercedeshez, mit tudom, a 103-ashoz, vagy valami, ez biztos lehet venni 30 000-ért is. Tehát van ilyen, van olyan. Az a probléma, hogy amikor te megveszed az autódat, rohadtul utána kéne nézni azoknak, hogyha te ebben gondolkodsz, és véges a pénztárcád, de nem úgy van, hogy srácok csináljátok, majd jövök, hogy lehet, hogy az a motorkód, mert az Audira tudok visszatérni, ott rúgtunk bele egy olyan szögbe, 2.4-es benzines blokk volt, ott is csapágysor probléma, utángyártva nincs, volt, de már nem kapható, és nem, tehát nincs. A gyár az lepattintott, az Audi, ő mondta, hogy ő már nem is egy régi motor. Nem. És igazából tulajdonképpen azt hiszem, hogy eBay-ről vettem meg végül is, mert hogy valakinek volt, és ő hajlandó eladni. Hát tudom, mert itt mögöttünk itt van ez a 111-es Cabrio Merci, ebből is létezett a 280-as egyvezértengelyes, egyik haveromnak ilyen motor volt egy sokkal értéktelenebb 4 ajtós autójában. 6 dugattyú, 1,5 év vadászat, mert a Pagodában is az a motor van, és az fölveszi a Pagoda közösség egy vagyonért, mert az sokkal többet ér, ezért nem marad a 4 ajtósba. Nem lehet megvenni a dugattyúkat. Nincs. Effektíve nincs. Nem is tudom, valahol Törökországból lett, nem török gyártású dugattyú különben, de leírhatatlan pénzért. Az Audinál, ahol mondtam, ugye, mert ha motorról beszélünk, ugye vannak bizonyos gyártók, ahol nem, de ugye a legtöbb motornál vannak a túlméretes dugattyú, ez az amaz csapágysor. Ennél az Audinál, miután nem tudsz így venni, és nem tudsz válogatni, vettél egy csapágysort. Na most az a csapágysor, ami jött, az a főtengely, ami az autóban volt, az már nem volt jó, ezért kellett venni egy bontott Audi motort, amiből a főtengelyt tudtuk használni ehhez a csapágysorszához, ami volt. És ilyenkor mi van? Ilyenkor tanácskozás van a kávé fölött, hogy úristen? Tanácskozás, keresgélés, ügyféllel, ő is körülnéz, tehát ez egy... Nem egyszerű. Ez nem, tehát hogy azért mondom, hogy nem riogatni akarok, de amikor mondasz, hogy kérdezel egy összeget, én azt mondom, hogy ökölszámok vannak, a motorra szerintem nyugodtan számoljál 1 és 2 millió forint között, akkor, ha normálisan meg akarod csinálni. 4 hengeresre. Hát igen, mert nagyon függ attól, hogy milyen, attól is, hogy az milyen kódú.
és hogy mennyire akarod megcsinálni. Tehát egy motort meg lehet úgy csinálni, hogy gyöngyt szórod fel, tehát mechanikusan az, hogy fel van javítva, tehát maga a gépműhely munka, az egy dolog, de hát ugye gyöngyszórás, esztétika, gumicsövek cseréje, ami nem... Csavarok. Csavar, horganyzás, baszki, így. Igen. Így megy a lóvé. Hogy ez szép is legyen. Hát ha akarod, hogy szép legyen. Tömítésgarnitúra, csináltatni. Figyelj, én úgy Nálunk vagyok a vele. Körvasútsornál Csenteri bácsi csodálatos tömítéseket csinál. De én azt mondom, hogy ha tudod, vedd meg, bár egy tömítésgarnitúra is típusfüggő, de van, amikor például a túlsztárgyaló Pisti vette a sajátja, az 4.2-es dízel A8 motor, 150-70 ezer volt azt hiszem a garnitúra. Kapsz ilyen izéket. Tudod mi a baj ebben? Hogy a garnitúra és garnitúra, tehát az, amikor garnitúra, nincs benne minden, a kis piszfasz, a szírszar, és akkor azt meg le kell gyártatnod, vagy valamiből, vagy tehát, hogy És akkor olajállót, benzin 3 literes V6 Nissan motor volt ez. Rendeltünk hozzá garnitúra, tehát ott vezérműház fedéltömítés volt, és úgy tudtuk megcsinálni, hogy egy olyat vettünk, ami nem ebbe a motorba való, csont ugyanaz, csak volt rajta egy kinövés, amit le kellett vágni, és akkor lett hozzá jó. És akkor ez csak a tömítés, mondjuk 150 ezer egy V8-as, de ez azt jelenti, hogy egy 4 hengeres motor az simán megvan 60-70 ezer forint egy tömítés. Attól függ. Lazán. Igen. Figyelj, mi van akkor, hogyha valami spéci alkatrészet hiányzik? Nem ilyen egyszerű dolog, hogy dugattyú, amit még látod, hogy végül is le lehet öntetni, meg ezért, hanem valami. Nekem egyszerű példáim vannak, 5 hengeres Mercedesnek ez a vezérlőtárcsája, tudod, ami a vákuumot csinálja, és amin van egy ilyen pálya, és toszogatja a vákuumszivattyút, a túloldala meg röpsúlyos, és állítja. Nincs. Egyszerűen nem létezik ez az alkatrész. Hát lehet, hogy létezik Timbuktu túloldalán, érted, csak nem tudom. Például is Afrikában a Top Gear is ment ilyen röreg mercikkel, baszki, azt ott mi volt? Hogy megoldotta, meg ott mennek még, hát hány olyan film van, hogy baszki, a váz megy már csak, de még húzza De belé. ti nekiálltok itt reszelni? Mondjuk szétszeditek, és azt az egy alkatrészt le tudod gyártatni, hogyha nagyon megszorulsz? Keresek olyat, aki igen, ha ez olyan nagyon spec, de hát ugye ez mindig úgy néz ki, hogy ami az autóban van, felújítható, vagy nem? Van-e arra valamilyen megoldás? Mit tudom én, ugye a Likaszil, Nikaszil, Aluszil, ugye ezt a hüvelyekre értem. Van olyan cég, aki itthon is csinálja, van, aki Európában, van, amikor az a megoldás, hogy ezt az egész műveletet felfúrják, és egy perselyt raknak bele. Szintén bevonatosat? Nem, akkor már acélpersely lesz. És ebben itt vannak is gondok, hőtágulás, egyebek, tehát Porsche-nál szokták alkalmazni, Magyarországon is alkalmazzák. Adsz rá garanciát, vagy csak ilyen? Nem tudom, hogy ad-e, de nem megy el sokat. Van ennek egy másik megoldása, ami a mögöttem levő 996-ban van, mert ez a sajátom, de erre nem tudtuk, amikor én ezt megvettem, nem tudtuk, hogy ilyen van benne. Ott nem felfúrják és persely, hanem teljesen átfúrják, és egy hüvelyt építenek bele. Tehát vállas hüvelyt? Így? Egy normál hüvelyt, tehát acél hüvely kerül bele, tök másképp működik. És rossz? Nem, jó? Nem, tök jó. Annyi van, azt mondták, hogy ugye miután ez acélhüvely és nem Likaszil bevonatos, ezért ugye a boxer motor, ahogy áll, akkor ott tud egy kis olaj kiszivárogni, és akkor induláskor van egy kis valóban 2-3 hetente pöffed. Ez a bogárpöff, ez is mindig köpött egyet. De baszki. Igen. Jó. Tehát jó. Ez már ilyen. Jó, oké. Megcsináltuk egy ilyen motort. Maradjunk a 123-asnál, tényleg rögzítsünk egy pontot a térben, 1 millió volt a gépmunka, mondjuk egy 100-as az összes tömítés, stb. Mennyibe kerül végül egy ilyen egyszerű motornak, amihez mondjuk van is dolog, mennyibe kerül egy ilyennek a végső felújítása, amire garanciát adsz? Kimegy a vevő, és akkor tudod, hogy legalább egy pár tízezret el fog vele menni. Hát ugye munkadíj jön hozzá, olajok, ez az amaz. Szerintem ha ennyi, azok a számokkal, amiket te mondasz, szerintem a 2 milliót ezt le fogjuk rúgni. Egy 4 hengeres egyszerű benzinmotor. Én azt szoktam mondani, ha vesztek egy autót, ami gurul, jó és ránézel, arra rá fogsz költeni 3 millió forintot ebben a kategóriában. Ha a Csík által vázolt úton mész, hogy lakatolsz és fényezel, akkor ez 6 lesz. Ez az alap. Én ennél jobban.
Értem. Ez az, hogy tudod, ezek és egy ökölszámok, autó és volt, mit ami akar vizsgás volt, ment, és úgy mindenki mondta, hogy jaj, nem kell megcsinálni Csikós. Ez így ennyi. De hogyha speciális, különleges, nagyon meg akarod csinálni, óriási hiba az, én a legelején szoktam erre felhívni. Mert sokszor van, azért mondom a legelején, mert sokszor megkerestek olyannal, hogy hogy ilyet érdemes, nem érdemes ezt megvenni, azt megvenni. Erre nagyon nehéz mindig válaszolni, nem is nagyon szoktam tudni erre exakt választ mondani. Az a gond, ha veszel egy autót, és mondjuk ki csak a belsejét csinálod meg, mert az szakadt, vagy csak fényezed, vagy csak a motorteret, akkor mindig az lesz, hogy van egy általánosan összeszokott állapotú autód, amiben egy valamit mondjuk megcsinálod a belsejét, csitti-vitti lesz, az összes többi része lerohadt lesz. Mert ugye az egyik paramétert elhúzod, az rögtön rámutat arra, hogy basszus, ez a fényezés. Ez mikor lökhárító felet veszel, krómozott lökhárító fél Németországból megjön, jaj, de szép, fölrakod, a másik rozsdás és az lesz. egész autó ilyen sánta lesz. Igen. Tehát nézed azt, hogy most ez gond, mert akkor ugye azt is meg kell csinálni. De ahhoz, hogy lefényezd, leveszed a díszléceket, akkor már, itt egy kicsit már megindult, lakat. Zoli, ez nem a te sztorid. Igen, de úgy jutunk el oda, Igen. hogy a végén, mert ugye a kettő közt úgy van az, hogy ha már ezt csinálják, akkor kivettük a motort is. Tehát mi lesz a vége? Így egy szűkülő cső, és a végén végig kell menjél, mert bárhol abba hagyod ezt bármelyik szakaszban, mindegy, hogy nálam, náluk, bárkinél, akkor az autód nem ér szart se. Ez van, amikor behoznak egy autót, hogy már felújították, csak össze kell rakni, és akkor azzal kezditek, hogy szétszeditek, és mindent újra csináltok, mert rosszul újították fel. Igen, és ilyen is van. Igen. Na de így lehet az, hogy azért milliók és milliók repkednek. Egy utolsó kérdés, után nem zargatlak tovább. Vannak ilyen konstrukciós hibás motorok. Én veteránokat ismerek, a Triumph Stagnek volt egy kis V8-asa, aminek volt egy kenési problémája, volt de közelebbit mondok, akkor Renault 1.5 DCI motor, tudod, ez a csapály probléma. Tehát vannak dolgok, amikre ismerünk ilyen megoldásokat. Ti ezeket beépítitek? Tehát amikor idejön valami, akkor utána néztek, hogy... Ilyen. Jaguar, a XK8 volt a 4 literes motorja, és ott konkrétan úgy van, ugye, hogy nézed, hogy miket vásárolsz, és például a tök jellemző, most upgrade, de az, hogy a gyárilag ugye műanyag vízcsőcsonkok vannak a motorokon, általában leolvad, elreped, szar. És akkor ezt lecserélik öntött alumíniumra. Apró kis különbség, mert ugye régen az volt, alu volt, vagy nem alu, de hát alu öntvény, mindegy. És akkor újra visszahozza ezt, de hát baszki, az nem vetemedik, nem reped, nem izétől. Albániában január 2-án nem fog az ügyfélnek szétesni a besült motorja, mert elrepett. 100 ilyen dolog van egyébként, meg általában erre már, ha már abban vagyunk, vagy az utángyártott alkatrészgyártók, vagy a tuning alkatrészgyártók reagálnak, de egyébként, ha most visszatérünk a porolóra, ott ugye ez az IMS csapágy, amit most ne bontsunk ki, mert ha azt mondom, hogy 996, mindenki az IMS-t fogja mondani. Egyébként a Göbivel volt erről egy elemzésünk, az összes meghibásodásnak az 5-7%-a, ami a csapágyhoz köthető. De a gyár, ahogy haladt előre... Az Oli a 996-osoknak egy legendás hibájáról, a csapágyosodásról egyébként sokkal több más hibája van, ami még hiba, de ugye ez egy ilyen... Jó, tudom, ha az elszakad, akkor a motor szétkaszálódik. Igen. Hogy a gyár elkezdte upgrade-elni ezt magában, tehát azt a csapágyat ő változtatta, a nagy egysoros, nagy golyós csapágy, tehát ő azon, ahogy mész előre, és ezáltal, amikor te egy motorhoz megnézed, és ebben még a régi legelső verzió volt, lehet, hogy már lehet hozzá kapni gyárilag olyat, ami már egy upgrade-el tud. Tehát, hogy a gyár is után követ, de ugye az alkatrészgyártók mindenképpen, és akkor igen, a legvégső kérdés, hogy ráköltesz egy ilyen autóra, és akkor az lesz-e ugyanolyan, elmegye ugyanúgy annyit, mint amennyit már elment. Tehát azért általában nálunk ilyen 30-40 éves autók jönnek. Sosem megy már annyit többet. Igen, ez egy érdekes, megváltozik a sok hidegindítás lesz benne, és akkor attól meg garázsban van, meg szeretjük, meg tehát hogy igen, elmegy, de azért én úgy vagyok ezzel, hogy azon spórolni,
hogy alupapírból hajtogatott valamit rakok bele, mert az csak 1 forint, én azt nem tenném. Mert a munkadíj az mindig ugyanannyi, amikor valami olyan alkatrész raksz bele, ami nem tartós, és amiatt mi fog még történni, ugye járulékos károk, vagy akár Albánia, vagy ugye Pista Havasokban, Lengyelországban kotlott meg, amiről nem tehetett, mert nem egy javítás miatt volt, de basszus onnan az al kellett hozni a kocsit. Igen. Tehát, hogy azért ezek ilyen járulékos költségekkel bőven többszörösét kifizeted, mint hogyha a javításhoz egy minőségi alkatrészt használsz. Szóval összefoglalom, és akkor nem tudom, hogy javítsák ki, hogyha rosszul mondom, hogy lehet olcsóbban javítatni, lehet trükkös megoldásokat találni elektronikára, kábelre, tömítésre, hengerre, mint láttuk, egyebekre, de arra nagyon nehéz garanciát adni, arra nagyon nehéz rámondani, hogy ezzel menj el, és nyugodtan használjad. És hogyha garanciális dolgot akarsz, a végén mégiscsak olcsóbb lesz. Ez megint egy olyan közhely, hogy már fárasztó, hogy kimondom. Olcsó hús. A drágább lesz az olcsóbb. Hát amúgy igen, mert ez így van. Azzal nehéz, tehát azzal tudsz spórolni, hogy te csinálod magadnak. Igen. De akkor magadnak adsz garanciát, és magaddal beszélgesd meg Albánia alsón. Igen. Érted, hogy... De akkor lehet, hogy te meg is tudod csinálni, Albánia alsón, alufóliából. Köszönöm szépen, Zoli. Szívesen örülök. Köszi, hogy rám szántad az időt, meg jó itt lenni nálad a szervizben. Az ember kicsit El vagyunk. Nem, egyébként ez egy szép sport. Gondolkozzatok mindig, hogy mennyi pénzt akartok rászánni, mert a 200 000-es Argentádból így lesz a végén nem 6 milliós, amit most készen meg tudnál venni, hanem 9 milliós Argentád, és akkor azzal majd háza alatt, mikor el akarod adni. Sziasztok, köszi Ciao. szépen! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!